everlasting God. És ma este is jöhetünk eléd. And that we can come to you tonight. És te szólni akarsz hozzá. You want to speak to us. Te a jelenléteddel meg akarsz érinteni. You want to touch us with your presence. Te fel akarsz frissíteni. You want to refresh us. Meg akarsz erősíteni. And strengthen us. És tanítani akarsz minket. And teach us. Kérlek, hogy nyisd meg az igédet. Lord, I pray you will open your word. Legyen ez eledel a mi számunkra. May be a food for us. Hadd tudjunk élni ebben. So we may live in it. Uram, köszönjük a te beszédedet. We thank you for your words. Áld meg ezt a mai estét. We ask that you would bless our evening. A Jézus Krisztus nevében. In Jesus' name we pray. Amen. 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 A mai este egy kicsit rövidebb lesz. Tonight will be a little shorter. Mármint a tanítás része. The teaching part will be shorter. Sokan mondják is, hú, de jó. A lot of you were like, hú, that's good. Mert a tanítás utáni résszel szeretnénk egy dicsőítésben együtt lenni. Because I want to finish earlier so we could have worship again. Szeretnénk lehetőséget adni arra, hogy ha az Úr valamit munkálkodott a szívetekbe, akkor ezt kifejezzétek. We want to give you the opportunity to express all that God is doing in your heart during the study. Ha nagyon kényelmetlen a helyed, a végén előre jöhetsz, úgyhogy. And if you're uncomfortable in your seat right now, you will have the opportunity to come up front. Kaptam egy gyönyörű szép órát, igaz, hogy kölcsön van. I got a great watch, even though it's just. Az éles Tibinek a felesége vette neki, és azt mondta, hogy ez egy fontos ajándék neki. Ne hagyjátok, hogy ne adjam vissza neki. Mindenképp szeretném visszaadni, ez a szép óra. So whoever gave this watch to me, I really want to give it back. Na, itt a viccről. A Phil hétfőn felhívott. So Phil called me on Monday. Ez nem olyan sokszor szokott megtörténni. This doesn't happen too often. Már gyanús. So it's a little suspicious already. Hoppá, mi van? And I was like, what's happening? És akkor mondta, hogy szerdán majd kéne tanítani. He said, Wednesday you should be teaching. És nagyon gyanútlan voltam. I was very off guard. És tőle vannak az ártatlanoknak kérdéseik. And you know the innocent have their questions. És mondom, melyik szerdán? And I said, which Wednesday? Föl lehet tekerni ezt a kérdést is, hogy melyik szerdán? You know, this is a valid question, which Wednesday? És akkor mondta, hogy hát most. He said, you know, this Wednesday. Mondom, jó, hogy még csak hétfő van, köszönöm. I said, oh, great, it's good, it's just Monday. Úgyhogy remélem, hogy azért kaptok valamit. Ez nem McDonald's lesz, de remélem, hogy... Valami I hope you get something out of it. I hope it won't be McDonald's. De azt mondja, hogy túl vicces vagyok, legyek komolyabb és tiszteljelek titeket, úgyhogy meg vagytok tisztelve. Ha mégis vicces vagyok, az az én hibám. So I know I'm funny, but it's time to calm down and be serious to respect you with that. So I'm respecting you, even if I'm funny. A sátán az hazug. Satan is a liar. Ne várd, hogy valamikor is igazat fog mondani. So don't expect him to say anything true to you. Ő a hazugságnak az atya. He is the father of all lies. És az igazság nem marad meg benne. And there's nothing good, nothing true in him. Mindig, mindenkor, mindenkinek he's hazudik. Always in every time to everybody he's lying. Ilyen volt, ilyen ma és ilyen lesz holnap is. He's always like that. He used to be like that. He is like that now and he will always be. És ezeket a hazugságokat azért használja föl, hogy fájdalmat okozzon Isten gyermekeinek. And he's using these lies to cause pain. Ez valami olyasmi, hogyha szellemi képet akarnék adni, mint hogyha egy vad kutya megharapna. If I want to give you a very spiritual picture, it's like if a wild dog bit you. És fáj. And it hurts. És akkor elkezd gondolkodni ezeken a hazugságokon. And then you start thinking about these lies. Azért, mert a fülünk nagyon könnyen meghallja ezeket, és úgy oda tartja magát. Because our ears are ready to hear these things, and we even turn to them. És minél jobban belemerülünk ezekbe, annál inkább érezzük, hogy ez a harapás egyre fájdalmasabb. And the more we turn to these lies, we feel the pain growing. Mintha nem is akarnál engedni. And it's not getting better. Vannak ezek a harci kutyák, amelyek megharapnak, azt nem tudod szétnyitni a száját. You know, there are those kind of dogs that bite you and you can't even open the jaw of the dog. It got stuck. A sátán ezt akarja elérni. And Satan wants to achieve that. És az életünkben sok ilyen harapást szenvedünk. And during our lives, we do suffer many of these bites. És Isten tudja ezt. And God knows. És látja ezt. He sees them. És van egy terve is. And he has a plan. És egy válasza. And an answer. Ő maga a válasz. He himself is the answer. És közel akar jönni hozzánk. He wants to come close to us. És be akar mutatkozni. Wants to introduce himself. És elmondja a nevét. And he says his name. És azt mondja, hogy én vagyok a vigasztaló. He says I'm the comforter. Így hívja magát. That's what he calls himself. Amikor az Istenség harmadik alakja, az Úr szelleme
a földre kiáradt. And when the third person of God, the Holy Spirit, came onto this world, akkor úgy hívja magát, hogy én vagyok a Parakletos. He calls himself Parakletos. Ez görögül annyit jelent, hogy a vigasztaló. It means in Greek the comforter. Ez a legjellemzőbb rá. This is what most describes God. Fontos tulajdonsága, hogy így hívja magát. It's so important. This feature is so important for him that he describes himself. Vigasztalni akarja az ő népét. And he wants to comfort his people. És nagyon fontos, hogy a gyermekei is fölismerjék, hogy ő vigasztaló, és hogy várják az ő vigasztalását. And it's important that his children do recognize him being the comforter, and they expect that from him. Igen, Isten gyógyító, yes, szabadító. God is a healer. He is the redeemer. Aki felépíti az embereket. He is the one who builds people up. De a szívének a jóságát és a kedvességét. But the goodness, the kindness of his heart. Azt a tulajdonságát, amiben úgy összpontosul minden szerelme. That attribute of God that actually expresses all the love that he has for us. Azt a vigasztalásával tudja kifejezni. He can express that to us through his comfort. Hát könnyen gondolhatnánk azt, és sokan gondolják is. Many people think, hogy Isten bár meggyógyít embereket, meg megszabadít embereket, de egy távolságtartó Isten. That even though God heals people or he frees people from things, he's still a distant God. Aki az én nehézségeimmel nem nagyon tud azonosulni. Who cannot really associate with my difficulties. De ha még azonosulni is tud. And even if he does, nem tud megvigasztalni. He can comfort me. Ezért mondja azt magáról. That's why he keeps telling us. Hogy én vigasztaló vagyok. That I am the comforter. Nekem fontos, hogy mi van veletek. It's important for me to know how nekem you fontos, are. Hogy ti megismerjétek azt, hogy nekem ez mennyire a szívem közepén van. It's important for you to know how hiszen important this is. Tudja, hogy az életünkben milyen sok vigasztra van szükségünk. He knows how much comfort we need in this life. És le akarja törölni a könnyeinket. And he wants to wipe our tears. És örömet akar adni. And give us joy. És igen, a vigasztalásának itt a földön van bátorítása. And yes, his comfort here on earth actually means encouragement as well. És a Biblia tele van olyan bátorításokkal, ami a sötétségnek az egyetlen reménysugára bizonyos helyzetekben. And the Bible is full of encouraging words that are maybe the only ray of light in the midst of the darkness. És Isten hűséges és megtartja az ő ígéreteit. And God is faithful and he keeps his promises. És amikor azt mondja, hogy én veled vagyok és soha nem hagylak el. And when he says I'm with you and I will never forsake you. Amikor azt mondja, hogy irgalmam és az én kegyelmem hűségesen veled van életed minden idejében. And when he says my mercy and my grace is gonna follow you through your days. Amikor azt mondja, hogy megbocsátottam mindent a múltban, a jelenben és a jövőben. And when he says that I have forgiven all that you have done in the past, that you do in the present and in the future. Az vigasztal minket. That comforts us. Amikor azt mondja, hogy én jót tervezek a te jövődben. When he says I plan, I have good plans for your future. Amikor azt mondja, hogy a körülményeket is úgy formálom, hogy az a javadra legyen. And when he promises that he will orchestrate all the circumstances so they amikor will be for mondja, our benefit. Megerősítelek és győztessé formálnak. And when he says I'll strengthen you and you'll be victorious. Az vigasztal minket. Now that comforts us. Amikor azt mondja, hogy meggyógyítom a kapcsolataidat. When he says I'll heal your relationships. A gondolataidat. I heal your thoughts. Az önértékelésedet. Your self-esteem. Az vigasztal minket. That comforts us. Amikor azt mondja, hogy kihozlak reménytelen helyzetekből. And when he says I will bring you out of the hopeless situation. Your dependencies. És újjá teszlek. And I will make you new. Hogy megáldalak, és hogy te is áldás leszel mások számára. I will bless you, and you'll become blessing to others. Az vigasztal minket. That comforts us. Amikor azt mondja, hogy kedvelt, hasznos, szeretnivaló ember leszel. When he says, you will be a loved, a useful, a good man. Értékes és hasznos. When he says, you're valuable, and you're useful. Hogy az életed kívánatos lesz. And that your life is desirable. Hogy olyan leszel, mint amikor idejében megtermed azokat a szép és egészséges gyümölcsöket. And that you'll be like a tree that brings the fruits in the right time. Az vigasztal minket. That comforts us. Amikor azt mondja, hogy erőt ad a gonosz fölött. When he says, I will give you strength over the evil one. És élhetünk az ő erejéből. And we can live of his strength. Egészen más minőségű életet. A totally different quality life. Az vigasztal minket. That is comforting. Így van. Right?
Bólogattok, jó van. Okay, you're az előbb elvicceltem ezt, most nagyon komoly vagyok. I'm serious. Ennyi elég, nem kézemelés semmi. No, you don't have to lift your hands, nothing. Isten tudja, hogy mi a vigasztalás. God knows what comfort means. Hiszen úgy hívja magát, hogy én vagyok a vigasztaló. Because he himself is comfort, he calls himself that. Ő a legjobb vigasztaló. He's the best comforter. Lehet, hogy van egy-két olyan ismerősöd, akiknek a jelenlétében vigasztalást találsz. Maybe you have friends, you have people in your life that you find comfort in their mikor presence. Mikor sötétség vesz körül és csak fájdalom, akkor úgy odamész hozzájuk, így átölelnek és úgy jó a jelenlétükben lenni. When you are in the middle of something and you're in the midst of darkness, it's good to be next to them because they'll just hug you and they'll just give comfort. Lehet, hogy te vagy ilyen. Maybe you are someone like that. Tudjad azt, hogy Isten sokkal jobban csinálja ezt. Please know God does it much better. Ő a best, ő a legjobb. He is the best. Az ő vigasztalása az a mennyei vigasztalás. A mennyei vigasztalás. His comfort is heavenly comfort. Hiszen ő onnan jött. Because that's where he comes from. És ő az igazsággal vigasztal. And he comforts us with the truth. És van egy nagy titok ebben. There's a great secret in this. Amit Isten nagyon-nagyon-nagyon a szívünkre akar helyezni. Which God really wants to put on our hearts. Szeretném, ha eljönnétek velem az első tesszalonikai levélnek a legvégére. Please turn to 1 Thessalonians, the end of that book. És itt azt olvassuk az utolsó fejezetnek, az ötödik fejezetnek, a 27. és a 28. versében. Chapter 5, verse 27 and 28. Hogy nyomatékosan kérlek titeket az Úrra, hogy olvassátok fel ezt a levelet minden testvérnek, a mi Úrunk Jézus Krisztus kegyelme legyen veletek. I charge you by the Lord that this epistle be read to all the holy brethren. The grace of our Lord Jesus Christ be with you. Így búcsúzik. This is how he says goodbye, or this is how he closes his words. Én őszintén elmondom nektek, ez a nyomatékosan kérlek számomra azért annyira nem erőteljes. I have to be honest. When he says I charge you by the Lord, it does not. I charge you is not too strict for me. Én hajlamos vagyok arra, hogyha valaki nyomatékosan kér, azt azért ne vegyem annyira komolyan. I'm susceptible to not take something too seriously when someone charges me. Lehet, hogy vagyunk így egy páran, akiknek ez kedvesen hangzik, meg tudom, hogy neked fontos, de azért megállunk valahol. Maybe some of us feel the same way, that I understand this is important for you, but I... De igazság az, hogy ez egy lesarkítása a fordításnak, az élét kivették a fordításból. I feel like they have taken out the edge of his words from the translation. A másik fordítás ez nagyon találó, és azt mondja, hogy kényszerítelek. The other one is more like I am forcing you. Tehát a keresztény apostol Pál azt mondja, hogy kényszerítelek. So the Christian Paul is actually forcing. Hogy mindenki, aki hívő, ezt olvassa el. That anyone who is a believer should read this. És ezt a mindenható Isten sugallja neki. And this all is inspired by God. Valamiért nagyon-nagyon fontos volt az Úrnak, hogy ezt a levelet minden hívő elolvassa. So for some reason this is very important for God that every believer reads this. Mert nem olyan sok levélben olvassuk azt, hogy kényszerítelek, hogy olvasd el. Because not very often do we read this. Valahogy Istennel nem nagyon tudjuk ezt, hogy ő nem szokott kényszeríteni mindig. That I force you to do this or that. Somehow God doesn't say this. Valami nagyon mély oka van, hogy miért akar minket erre kényszeríteni. There is something behind here that makes God force us to do this. Azért, mert van benne valami, ami alapjában megváltoztatja azt, aki ezt olvassa. Because there is something hidden here that will change the person who reads this letter. És hitáltal megragadja azt, amit olvas. And by faith takes hold of all that is written. Mert Isten nem akarja, hogy mi tudatlanok legyünk. God doesn't want us to be foolish. He doesn't want us to lack knowledge. Hanem a vigasztalásból valamit meg akar mutatni, hogy ő hogyan akar minket vigasztalni. He wants to show us how he comforts us. Az ötödik fejezet említi azt, hogy vigasztaljátok egymást, ahogy eddig is teszitek. In chapter 5 we read comfort one another like you have done before. De a negyedik fejezet legutolsó verse valami többet is elárul. Verse of chapter 4 says even more. Azt mondja, vigasztaljátok tehát egymást ezekkel az igékkel. Therefore comfort one another with these words. És nagyon érdekes dolog, ami most fog következni. And it's very important, very interesting what's coming. Megnéztünk sok-sok
vigasztaló tulajdonságát az Úrnak. We have looked through many different aspects of God's comfort. De azokkal az igékkel, amit kényszer alatt kell, hogy egymással vigasztalásképpen közöljünk, egyik nincs benne. But none of those verses are in that God actually forces us to comfort one another with. Mert Isten egy egészen más aspektusból kívánja bemutatni nekünk a vigasztalás mélységét. Because he wants to show us a very different depth of comfort here. És erre akarja felhívni a figyelmünket, hogy ezzel kapcsolatban ne legyünk tudatlanok. And that's what he calls our attention to. Do not lack knowledge about this. És nézzük meg, hogy mik azok az igék, amiket ő nekünk száll, hogy ezen keresztül vigasztaljuk egymást úgy, ahogy ő vigasztalna minket. So what are these verses that he says we should comfort one another with the way he does? He comforts us. A 13-as verstől szeretném felolvasni. I'm gonna read from verse 13. Mert ezek azok az igék, amiket az Úr vigasztalásként szám. Because these are the words, these are the verses that God wants to give us to comfort. Nem szeretnénk, testvéreink, ha tudatlanok lennétek az elhunytak felől, és szomorkodnátok, mint a többiek, akiknek nincs reménységük. Mert ha hisszük, hogy Jézus meghalt és feltámadt, az is bizonyos, hogy Isten az elhunytakat is elhozza Jézus által, vele együtt. Azt pedig az Úr igéjével mondjuk nektek, hogy mi, akik élünk, és megmaradunk az Úr eljöveteléig, nem fogjuk megelőzni az elhunytakat, mert amint felhangzik a riadó hangja, a főangyal szava és az Isten harsonája, maga az Úr fog alászállani a mennyből, és először feltámadnak a Krisztusban elhunytak, azután mi, akik élünk és megmaradunk, velük együtt elragadtatunk felhőkön az Úr fogadására a levegő égbe, a levegőbe, és így mindenkor az Úrral leszünk. Vigasztaljátok tehát egymást ezekkel az igékkel. But I do not want you to be ignorant, brethren, concerning those who have fallen asleep, lest you sorrow as others who have no hope. For if you believe that Jesus died and rose again, even so God will bring with him those who sleep in Jesus. For this we say to you, by the word of the Lord, that we who are alive and remain until the coming of the Lord will by no means precede those who are asleep. For the Lord himself will descend from heaven with a shout, with the voice of an archangel, and with the trumpet of God. And the dead in Christ will rise first. Then we, who are alive and remain, shall be caught up together with him, with them, in the clouds, to meet the Lord in the air. And thus we shall always be with the Lord. Therefore comfort one another with these words. Nem szeretné, ha tudatlanok lennénk. He doesn't want us to lack knowledge. És elkezd beszélni a feltámadásról. And he starts talking to us about. De akik meghalnak, feltámadnak. About raising, coming alive from death. Akik pedig élnek akkor, amikor az Úr visszajön, akkor azok elragadtatnak. He says those who have fallen asleep will come to life, and those who are still alive will be caught up. Hogy örökké együtt legyenek az Úrral. So they will always be with the Lord. Ezért ne szomorkodjatok, mint azok, akiknek nincs reménység. So don't have sorrow like those who have no hope. Már nektek van. Because you do have hope. És a feltámadás a reménységetek. And the resurrection is our hope. Mert ha hisszük azt, hogy Krisztus meghalt és feltámadt. Because if we believe that Jesus died and rose again. És hiszem, hogy hisszük. And I believe we believe. Ne cáfoljatok meg. Please don't say no. Akkor mi is feltámadunk vele. Then we will rise with him. Ezzel szeretném vigasztalni minket az Úr. That's how he wants to comfort us. Ennek örüljetek. So rejoice in this. Hogy örök éltek. That you have eternal life. Az első alkalommal mondtam egy viccet, és ezt újra kell mondanom. I said a joke in the first service, and I have to say it again. Úgy érzem magam, mint egy kriptába, pedig az életigét mondom. Micsoda? Úgy érzem magam, mint egy kriptába, pedig a feltámadásról beszélek. I feel like I'm in a crypt, but I'm talking about resurrection. Nem baj, halottak is feltámadtak. It's okay, the dead will come, will resurrect. Azért ennek lehet örülni, hogy feltámadunk. So we can rejoice. Szabaduljatok fel az örömre. So just be free to rejoice. Az Úr ezzel akar minket vigasztalni. Because this is how the Lord wants to comfort us. Lehet, hogy a Földön nagy dolgok történnek velünk. Maybe here on earth great things are happening to us. Igen. Az Úr megtartja az ő igéit. Yes, the Lord will keep his words. És használni akar minket az ő királysága építésében. And he wants to use us in the work of his kingdom. És nagyon-nagyon értékesek vagyunk neki. And we are greatly valuable for him. Megismételhetetlen az életünk. Our life is, it cannot be repeated. És minden napunk számtalan lehetőséget hordoz arra, hogy az ő dicsőségét fölemeljük.
And our days, every day is full of opportunities when we can lift His glory up. Hogy megismerjük az ő erejét és éljünk az ő szabadításában. To know His strength more and to live in His freedom. De amikor kiküldte Jézus Krisztus a Lukács evangéliumának a 10. részében a 72 tanítványt. When Jesus sent out the 72 in Luke, we read about this. Akik amikor kimentek, szembesültek azzal, hogy micsoda erő van a Jézusnak a nevében. And when they went out and experienced the power that is in the name of Jesus. Egy új szintre emelkedett az ő életük. Their lives got a new height. És nagyon nagy örömmel jönnek vissza, és azt mondják, hogy még az ördögök is engedtek a te nevedre. They come back rejoicing and they say that even the demons have obeyed. Akkor mond valamit nekik az Úr. Then the Lord says something to them. Nem azt mondja, hogy ez nem számít, mert nagyon is számít. He didn't say, oh, this doesn't really matter, because it does matter. Hiszen ekkor mondja azt, hogy láttam a sátánt leesni. Because that's when he said, I saw Satan fall. Ez a győzelem egyik kulcsa, hogy az emberek ilyen szintre eljussanak keresztény életükbe. This is key. This is important that we as believers come to this level of understanding. De mégis többet mond ennél. But he says even more. Azt mondja Lukács evangéliumának 10. fejezetében, a 20. versben. In Luke 10, verse 20. De ne annak örüljetek, hogy a lelkek engedelmeskednek nektek, hanem inkább annak örüljetek, hogy a nevetek fel van írva a mennyben. Nevertheless, do not rejoice in this, that the spirits are subject to you, but rather rejoice because your names are written in heaven. Ez sokkolóan jó hír. This is shockingly good news. A nevünk fönn van egy könyvbe a mennyben. Our names are written in a book in heaven. Mi már mennyei állampolgárok vagyunk. We are heavenly citizens. Szellemi lények vagyunk, akik egy ideig a földön ebben a testben élnek. We are spiritual beings who are in this body living here on earth for a while. De ha mi elfogadtuk Jézus Krisztus váltságát, but if we have received Jesus's redemption. És valóban hiszük, hogy ő meghalt és föltámadt. And we really believe that he died and rose again. Akkor mi állampolgárságot nyertünk a mennyországban. Then we have citizenship in heaven. És azt mondja az Úr, hogy az én vigasztalásom, ez a vigasztalás. And that's what Jesus says, that this is my comfort. Hogy ti a mennyben éltek örökké. That you will live in heaven forever. És első megközelítésre egy kicsit furcsának is tűnhet. And this may sound a little strange at first. Sőt, hogyha a menny előtted egy ilyen ködös történet. And if heaven is a little bit of a foggy idea in your head. Olyan nagy vigaszt nem fogsz ebből kapni. Then you won't really find great comfort in this. Azt ezzel aztán annyira nem vigasztaltál meg. Because this is not really comforting to me. De szeretném, hogyha ma ez megváltozna. But I want this to change tonight. Inkább úgy fogalmazom, hogy az Úr szeretné rajtam keresztül. The Lord wants this through me. Hogy a menny keljen életre a szívünkben. So that heaven may come alive in our hearts. Mert ez egy nagyon is valóságos hely. Because it's a very real place. Ha ez itt, ez a föld valóságos, if this here is real, akkor az kétszer. Then it's double real. Mert ez a halálról szól, az meg az életről. Because this is about death and that's about mert ez elmúlik, de az soha. Because this will pass away and that will never pass away. És ott valóságos lények élnek. And real beings testben. Are living there in their bodies. És mindezek a dolgok, amik ott vannak, valóságos dolgok. And everything that's there is real. És két ember is van, aki úgy él a mennyben, hogy földi teste van. And then there are two beings in heaven that have Enoch és Illés. That have earthly bodies, and that's Enoch and Elijah. És Jézus Krisztusnak is a megdicsőült teste az valódi test. And Jesus's glorified body is a real body. És az angyaloknak is valódi testük van. And the angels have real bodies. Nem egy szellemi hely, hanem valódi hely. It's not just a spiritual place, it's a real place. És mi, akik hiszünk ebbe, oda megyünk. And we who believe in this will go there. Hát ez az otthonunk. Because that's our home. És a menny nem egy olyan hely, ami nem inspirálja azt, aki megtapasztalta ennek egy részét. And heaven is not a place that would not inspire someone who has got a taste of it. Ha nem csak egy ismeret, hanem valódi megtapasztalás ez a számára. If it's more than just knowledge, but it's real experience. Mert ott nincs halál. Because there is no death. Tehát most képzeld el, hogy átmész a falun, ezt nincs semmi bajod. Just imagine, you... Azt hittem falun. Azon. I just...
Hát van ma olyan falu, hogyha átnéz Bajorba, de ott nincs ilyen. You just go across the wall and there is no problems. Bármit csinálsz, nem tudsz meghalni. You can't do anything and you won't die. Nincs temető. There's no cemetery. Örökké élsz. You live forever. Nincs fájdalom a mennyben. There's no pain in heaven. Se lelki, se fizikai szinten. There's no pain, spiritual or physical. Bármi történik veled, az nem fog fájni. Whatever happens won't hurt. És nagyon izgalmas dolgok lesznek ott. And there'll be very exciting things. De csak a pozitív oldal megtapasztalásáról. Only with the positive side of everything. Olyan illatok és olyan színek lesznek. Colors and scents. Olyan formák. Shapes and. Száz éveken keresztül csak csodálkozni fogunk. For hundreds of years, we'll just be in awe. És nincsen gonosz. And there's no evil. És nincs bűn. No sin. És nincs kísértés. No temptation. És nincs harag. No anger. És nincs harc. And battles. És nincs versengés. And striving. És nincs irigység. And jealousy. Semmi, ami a földön a szellemiséget átjárja. Nothing that we have here on earth every day. De van valami. But there is something. Öröm. Joy. Öröm. Joy. Öröm. Joy. Öröm. Joy. Örökké tartó öröm. Eternal joy. Felszabadult öröm. Freeing and refreshing joy. Ez a mi otthonunk. That's our home. Ezzel vigasztal az Úr. That's. Ezzel vigasztal az Úr. That's the Lord's comfort. És igen, van szentség, tisztaság, testvériség, egység, barátság. Yes. There is holiness and unity and brotherly love and all that. Szóval sok minden van. There are a lot of things. De ott van az a csodálatos, imádni való Isten. But there is our glorious and lovable God. Aki mindezt a számunkra megtette. Who has done all this for us. Hogy nekünk csak el kell fogadni. So all we need to do is to accept it. És kinyitotta az ajtaját és vár haza. He has opened his door and he's waiting for us to return home. És mi megyünk haza. And we are heading home. És egy elképzelhetetlenül szép testben fogunk ott élni. And we will live in an unimaginably beautiful body. Ez nem egy rossz hír. It's not bad news. Ja, hogy kiegészítésként, bónuszként mondjam, nem kell félni az öregségtől. And a bonus, we don't have to worry about aging. Örökké tart. It's gonna last forever. Nézz utána. Just look into it deeper. És Isten szeretné, hogyha az ismeret életre kelne a mi szívünkben. And God wants us to have this knowledge to come alive in our hearts. Mert az ő vigasztaló szellemével elpecsételt minket. Because with his comforting spirit he has taken us to himself. Az örök életre. For eternal life. Zálogot adott. He has given us a deposit. Egy kis előleget. A little something to start with. És amikor az előleg átjár téged, and when you start experiencing akkor izgalomba jössz. You get excited. És akarsz többet. And you want more. És vágyakozó ott lenni. And you are longing to be there with him. Ő a menny áldásaival akar vigasztalni. He wants to comfort us with the blessings of heaven. Azt szeretné, hogyha az igazság kontúrja átírná a hazugság kontúrját a szívedbe. He wants the truth write everything over in our hearts, all the lies and all the bad things. Mennyei állampolgár vagy. You are a heavenly citizen. Vedd át. So receive it. A tiéd. It's yours. Neked csinálta. He has prepared it for you. Pál apostol tudta ezt. Apostle Paul knew this. Nem csak azért, mert ő írta a tesszalonikai levélben, hogy ezzel vigasztaljátok egymást. Not just because he has written this down in the letter to the Thessalonians. Hanem ő szolgálta elején járt a mennyben. Because at the beginning of his ministry he has been to heaven. A második korintusi levél 12. részébe, ha elmegyünk. If we turn to 2 Corinthians 12. Az első verstől a következőt olvassuk. We read from verse 1. Dicsekednem kell, ha bár nem használ. Rátérek ezért az Úr megjelenéseire és kinyilatkoztatásaira. Ismerek egy embert a Krisztusban 14 évvel ezelőtt, hogy testben-e vagy testen kívül-e, nem tudom, csak az Isten tudja, elragadtatott a harmadik égig.
Én nem tudom, hogy az az ember, hogy testben-e, vagy testen kívül-e, nem tudom, csak az Isten tudja, elragadtatott a paradicsomba, és olyan kimondhatatlan beszédeket hallott, amelyeket nem szabad embernek elmondania. Ez az emberrel dicsekszem. It is doubtless not profitable for me to boast. I will come to visions and revelations of the Lord. I know a man in Christ who 14 years ago, whether in the body I do not know, or whether out of the body I do not know, God knows. Such a one was caught up to the third heaven. And I know such a man, whether in the body or out of the body, I do not know. God knows how he was caught up into paradise and heard inexpressible words, which it is not lawful for a man to hear. Of such a one I will boast. Ez egy nagyon-nagyon fontos esemény volt az ő életében. This is a very, very important event in his life. Látta az ő otthonát. Because he saw his home. És amikor nehézsége volt, and when he had difficulties, amikor a körülmények semmi jóval nem kecsegtettek, and when the circumstances had nothing good to offer, Isten ezzel vigasztalta őt. This is what God has comforted him with. Hogy itt a földön mi történik velem, and nem whatever számít happens here on earth with me doesn't really matter. Azt mondja, nekem a meghalás nyeresség, az élet pedig Krisztus. He said death is gain for me and life is Christ. A nehézségével visszagondolt a mennyre, ahol járt. In his difficulties he remembered heaven where he has been. És hálát adott. And he was thankful. És megköszönte azt a csodát, ami rá vár. And he was thankful for the wonder that was awaiting for him. A korbácsokban, a megkövezésben, a menekülésben, a hajótörésben. When he was stoned, when he was whipped, when he had to run for his life, when he was shipwrecked. A nélkülözésben, a szellemi harcban. In the spiritual battles and when he had nothing. A csalódásokban, amikor a társai is elhagyták. In his disappointments when his friends left him. A magányban. In his loneliness. Az Úr ezzel vigasztalta. This is how God has comforted him. Úgy élt, hogy visszagondolt, hogy én oda megyek. He lived in a way that he remembered that I will return there. És azért élek, hogy ez a mennyei valóság minél több ember életébe életre keljen. And I live for this heavenly reality to become a part of more and more people. És ők is úgy éljenek, ahogy én. So they could live, they will live the way I do. És amikor elérkezett élete végéje, akkor azt mondta, hogy már vár engem. And when he came to the end of his life, he said, this is waiting for me. És nem csak, hogy oda fogok menni ez a kimondhatatlanul gyönyörű, csodálatos otthonomba. And it's not just that I will return to my inexpressibly wonderful and beautiful home. Hanem az Isten még egy koronát is ad nekem. But God will place a crown on my head. Lássad te is másképp az otthonod. So please look at your home with a different eye. És másképp fogod élni az életet. And you will live your life differently. Mert Isten arra hív, hogy lássuk a láthatatlant. Because God calls us to see the invisible. És tegyük a lehetetlent. And to do the impossible. És István is látta. And Stephen saw it. Miatt megkövezték, látta a mennyet kinyílni. Before he was stoned, he saw heaven open és up before him. Az arca. And his face was shining. És igaz, hogy nem sokkal később megkövezték és meghalt. And yes, he was stoned to death in shortly after this. Fiatalon a szolgálata elején. He died young in the beginning of his ministry. De őszintén akarunk lenni, az ő halála egy nagyszerű halál. But if you want to be honest, his death is a wonderful kind of death. Nem csak, hogy látta Istent, hanem Isten fölállt a trónján. Not just that he saw God, but God stood up from his throne. Hogy így várja őt az örökké valóságba. To wait for him as he entered eternity. Mert telve volt a menny vigasztalásával. Because he was full with the comfort of heaven, with the spirit of God. Abraham, ami szellemi atyánk, is our spiritual father. Az ő fia Izsák és az ő fia Jákob. His son Isaac and his son Jacob. A patriárkák. All the patriarchs. Isten szerelmesei. The lovers of God. Azok az emberek, akiknek az életéből igen sok mindent látunk a Bibliában. Whose life we see a great parts of their lives in the Bible. Akik Isten szövetségesei. Who had a covenant with God. Akik az áldás hordozói és továbbadói. Who are carrying the blessing of God with them and they take it on. Akiknek Isten csodákat tett az életükbe. And whose life God has done miracles in.
akiknek nem mellesleg megígérte azt, hogy egy földet is adok nektek. And by the way, God promised them to give them a land to them and to their descendants. És amikor vizsgáljuk az ő életüket, és látjuk azt, hogy bizonyos helyzetekben hogyan reagáltak, hogyan döntöttek. And we see how they reacted in situations, how they decided, how they made decisions. Látjuk az ő győzelmüket és az ő vereségeiket. We see their victories and we see their defeats. Látjuk az ő erősségeiket és az ő bukásukat. We see their strength and we see their weaknesses, their fall. De valahogy elveszünk a részletekben. Somehow we get lost in the details. Valahogy távolban marad az, hogy mi volt az ő életük célja. Somehow we don't always recognize what was the purpose of their life. Hogy mi volt az ő szívüknek a közepe, a vágya. What was in the middle of their hearts? What was the most important thing for them? Mi volt az az üzenet, amit ők itt akartak hagyni? What's the message that they wanted to leave behind? Mi volt az ő vigasztalásuk és reménységük? What was their comfort? What was their hope? És én nagyon hálát adok a zsidó levélért. And I give, I'm very grateful for the letter to the Hebrews. Én lehet, hogy annak a végére írtam volna, hogy kötelező elolvasni. I think I would have put you have to. Igazából mindegyiket kötelező. I think we have to read all. Lapozunk a 11. részhez a zsidó levélben. Turn to Hebrews 11. Ugyanis a 11. rész megemlíti az ő életüket. Because in this letter we read about this book, we read about their lives again. És a 8. verstől szeretném felolvasni a 16. verset. From verse 8 to 16 I'll be reading it. Hit által engedelmeskedett Ábrahám, amikor elhivatott, hogy induljon el arra a helyre, amelyet örökségül fog kapni. És elindult, nem tudva hova megy. Hit által költözött át az ígéret földjére, mint idegenbe, és sátrakban lakott Izsákkal és Jákobbal, ugyanannak az ígéretnek az örököseivel. Mert várta azt a várost, amelynek szilárd alapja van, amelynek tervezője és alkotója az Isten. Hit által kapott erőt arra is, hogy Sárával nemzetséget alapítson, noha már idős volt, minthogy hűnek tartotta azt, aki az ígéretet tette. Ezért attól az egytől, méghozzá egy szinte már elhaltól származnak olyan sokan, mint az ég csillagai, és mint a tenger partján a föven, amely megszámlálhatatlan. Hitben haltak meg ezek mind anélkül, hogy beteljesültek volna rajtuk az ígéretek. Csak távolról látták és üdvözölték azokat, és vallást tettek arról, hogy idegenek és jövevények a földön. Mert akik így beszélnek, jelét adják annak, hogy hazát keresnek. És ha arra a hazára gondoltak volna, amelyből kijöttek, nem lett volna alkalmuk visszatérni. Így azonban jobb után vágyakoztak, mégpedig mennyei után. Ezért nem szégyeli az Isten, hogy őt Istenüknek nevezzék, mert számukra várost készített. Szerintem csak mondjuk el, hogy hol kell az angoloknak elolvasni. Erről nem mondtam. So it was Hebrews 11, verse 8 to 16. Elnézést. Az elsőn felolvastuk, de nagyon hosszú. It's a long passage. Mindhármukat ez jellemezte, hogy sátorba laktak. He called them, all three of them, they lived in tents. De azért laktak sátorba, mert valamit ki akartak fejezni. But they lived in tents because they wanted to express something with that. Mert kijelentést kaptak az ő otthonukról. Because they received the revelation about their home. Látták az Isten városát. They saw the city of God. És oda akartak menni. And they wanted to go there. És mindegy, hogy mi volt a körülményük. And no matter what their circumstances mindegy, were. Mindegy, hogy milyen állapotban volt az életük. No matter what their life was like. Mindegy, hogy beteljesedtek már ígéretek, vagy még csak a jövőben fognak beteljesedni. Whether promises have already been fulfilled or will be fulfilled in the future. Mindegy, hogy megtörténtek azok a dolgok, hogy sok unokája volt már, és gazdag volt, vagy még egyedül ment el. Whether they had many grandchildren and they had lots of property or still they were alone. Életük minden idejében sátorban éltek. All through their lives, they lived in tents. Mert ránk akartak hagyni valamit. Because they wanted to give something to us. Hogy ők idegenek ezen a földön. They wanted to show us that they were strangers in this land. Ők átutazók. They were travelers. Jövevények. Just pilgrims. Nem mellesleg ők azok, akiknek ígérte Isten ezt a földet. By the way, God promised them that land. És mégis azt mondták,
Yet they said, hogy mi a jobb után vágyakozunk. We are longing for something better. Mi az Isten városába vágyakozunk. We are longing for the city of God. Mi nem akarunk itt otthont. We don't want a permanent home here. Mi nem akarunk itt letelepedni. We don't want to settle here. Nem mellesleg Abraham az akkori Irak területéről a világ legmagasabb szintű városkultúrájából származott. And by the way, Abraham was from now what we call Iraq, that region, and he came from a place where they lived in that time the most developed city culture. Ma úgy mondanak, hogy New Yorkot ott hagyta, hogy sátorba lakjon. We would say today he left New York to live in tents. Mert valami jobbat látott. Because he saw something better. És ez megragadta az életét. And that caught a hold of his life. És a fiáit is, és az unokáját. And caught a hold of his son's life and his son's life. És mi azt mondja, mindegy, mi van itt. And they say whatever, they don't care what's here. Én oda akarok menni. I want to go there. Az életünk olyan, mint egy kemping. Our life is like a camping. Mi is sátorlakók vagyunk. We live in tents as well. Isten legalábbis szeretné, ha ezek lennénk. Actually, God would love us to be that way. De csak akkor tudsz sátorlakó lenni. But you'll only live in tents. Ha látod azt a várost, ami az otthonod. If you see the home, the city that is your home. Mert egy kempingben nem akarod leélni az életed. Because you don't want to live your whole life in a camping site. Én emlékszem, hogy voltam egyszer Horvátországban egy kempingben. I remember being in a camping, being in a itt van az úriember, akivel voltam. In Croatia, the gentleman is here. Nem volt polifomunk. We didn't have a polyfoam. És ilyen köves volt a kemping alja. And the camping site was very rocky. És beázott a sátor a viharban. And in the middle of a storm, the whole tent was wet. Azon az éjszakán nem aludtam semmit. I did not sleep one minute that alig night. Alig vártam, hogy reggel legyen, hogy ebből a kempingből ki tudjak szállni. I couldn't wait to be morning and leave that camp. Borzalmas volt. It was horrible. És amikor elmentünk a közösségi WC-be, hát... And when we went to the community bathroom. És egy kemping az kemping. Come on. Camping is camping. De nem az otthonok. But it's not our home. Ez a föld nem a mi otthonunk. This world, this earth is not our home. De az Isten szeretné, ha látnánk az otthonunkat. But God wants us to see our real home. Kijelentést akar adni a mennyről nekünk. He wants to give us revelation about heaven. Hogy valóban úgy tudjuk ezt a föld életet élni, ami ez valójában. So we may live this heaven, this world, this life here on earth, that what it's like. Hogy vágyakozzunk oda, ahova valók vagyunk. To be longing for where ahova we really az belong. Állampolgárságunk. To heaven where we are citizens. És amikor az életre kell, akkor ezekkel a feltámadási igékkel valóban tudjuk egymást vigasztalni. And in this life we really can comfort and encourage one another with these words of resurrection. És ő is ezzel akar minket vigasztalni. Of the promise of resurrection, and that's how he wants to comfort us. Vigasztaljuk egymást a feltámadásig. Let's comfort one another with the resurrection. És fogadjuk a legjobb vigasztalót. And let's receive the greatest comforter. Aki életre akarja hívni a mennyet a szívünkbe. Who wants to bring heaven alive in our hearts. Hogy a földi életet úgy nézzük, amilyen ez valójában. So we would look at this earth and life here for what it is. Egy camping. Just a camping. De vár a szép otthon. But our nice home is waiting. Örökké. Forever. Most imádkozni fogunk. We'll pray now. A dicsőítők följönnek. And the worship team will come up. És lesz egy kis időnk, amit még dicsőítésben együtt eltöltünk. And we'll have a little time spent in worship. És szabadok vagytok. And you're free. Akár arra is, hogy előre jártek. You can come up front here. Hát úgy néz ki, mint egy kemping. It looks a little bit like a camping site. De gyertek nyugodtan előre, és csak imádjátok az Urat. És kérjétek, hogy az ő szelleme vigasztaljon titeket. And ask him that his spirit will comfort mutasson you. Dolgokat arról, hogy kik is vagyunk valójában. Show us who we really are. És milyen is a mi otthonunk. And what is our home like. Nem akarja ezt titokba tartani előttünk. He doesn't want to keep it a secret from us. Ahogy a régieknek, úgy nekünk is kijelentést akar adni. Just like he did to the ones before us, he wants to give his revelation to us. Mert amikor te tudod, hogy ki vagy és hova mész. Because when you know who you are and where you're going. Akkor bármi történik az életedben. Then whatever happens in your life. Egész másképp fog érinteni. It will affect you differently. És ezt szeretném most átadni. And this is what he wants to show us. És hogy legyünk nyitottak arra, hogy megvigasztalja minket a mennyikével. So let's be open to have him, to let him comfort us with the words of heaven. Imádkozni fog, Isten, a dicsőítésben szabadok vagytok, hogy akár a helyeteken, akár itt elől
keresétek az Urat. So we'll pray and then we'll worship and you can be, you're free. Az Illést megkérem, hogy jöjjön. I'll ask Illést to come up. Drága mennyi atyám, köszönjük neked, hogy te nem maradtál csöndben. Dear Heavenly Father, we thank you that you didn't stay silent. Hogy te ma is szóltál hozzánk. That you spoke to us again tonight. Hogy te vigasztaló vagy. That you are the comforter. És mi a te szemed fénye vagyunk. And we are the apple of your eyes. És hogy valóban látod a mi életünket, a mi helyzetünket. And you see our lives and you see our situations. De te sokkal többet is látsz ennél. But you see so much more than that. Te látod azt, hogy mi fog velünk történni a jövőben. You see what will happen to us in the future. Te látod és tudod, hogy mennyire aggódunk mindenért. You see how much we worry about things. Uram, hogy a kutyák mennyire megharapnak minket. And how many bites we have got. És te vigasztalni akarsz minket a menny valóságával. But you want to comfort us with the truth of heaven. Uram, én arra kérlek, hogy ma a te vigasztaló szellemed járjon át minket. I pray that tonight your comforting spirit would touch us. És a menny igazi valóságából adja ki jelentéseket. And reveal the truth of your reality in heaven. Hadd tudjuk ezt a földi életet úgy nézni, amilyen ez valójában. So we may look at our earthly life for what it is. Hadd tudjunk a te dicsőséget értelni. And live for your glory. És várni azt, hogy ott legyünk nálad. And wait for us to be there with you. És koronát adj nekünk. And to receive the crown from you. Mert hatalmas király vagy. Because you are an eternal God. Bőkezű. A king and you're generous. És nagyszerű otthont készítettél. And you have prepared a wonderful home for us. Olyat, amit nem tudunk elképzelni. A place we can't even imagine. Még csak meg se fordult a fejünkbe. We can't think of it. De ez a valóság. But that's our reality. Ez az igazság. And that's the truth. Ez írja át a hazugságot. And that will write the lies over your goodness. Vigasztalj ma minket. Comfort us. Jézus nevében. In Jesus' name. Amen. Amen. Thank you.
Most és örökké, halleluja!
Köszönjük, hogy szeretsz minket. Father, we thank you that you love us. Hogy odaadtad önmagadat értünk. That you gave yourself for us. Hogy hazát nyiss nekünk. That you may open your home up for us. És köszönöm a mennyország ígéretét. And thank you for the promise of heaven. És azt a vigasztalást, amit az otthonunkkal adsz. And the comfort you give us about our home. Köszönjük, Uram, hogy megérthetjük ezt. Thank you that we can understand this. De szeretnénk megélni is. But Lord, we want to live it as well. Uram, ma is, ahogy elmegyünk innen. And even today, as we leave from here. Kelljen ez életre bennünk. May this be alive in our lives. Hogy úgy éljünk itt a földön. So we may live here on earth. Ahogyan te gondolt, hogy élnünk kéne. The way you think we should. Jézus Krisztus drága nevében. In Jesus' precious name. Amen. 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 Isten áldjon titeket gazdagon. Legyen egy áldott hetetek. Have a blessed week. Ennyi. That's it.